Addig is pofázok. Mert nem akarok gyorsan elmenni oda. A héten rendeltem Temuról dolgokat. Egy kivétel van, amit nem Temuról rendeltem, az egy kamera. Elméletileg jobb lesz a felbontása. Dolgokat a kameráról nem tudok, annyit tudok róla, hogy elvileg 4K 30 fps vagy 25, azt hiszem 30, meg 1080p 60 fps tud. Ugye a kamera szemszög is változni fog. Már az utolsó videómban úgy láthattátok, hogy a fejemre volt feltéve a telefonom. Úgy videóztam, csak nem éreztem olyan stabilnak, úgyhogy leszettem onnan, és így visszakerült ide a mellkasomra, ahogy most láthatjátok. Úgyhogy igen, nem tudok mást mondani. Igazából elég sok fejlesztés lesz majd a rolleren a rendelés után. Jövő hétre várható ez a videó. Hát na. Tele van. Rohadjon meg. Megyünk egy kört addig a... Hát ha addigra. Már mennek haza. Jó, és még ami nagyon fontos, hogy rendeltem mikrofont is Temuról, nem tudom, hogy milyen lesz a minősége, de szerintem szélzaj ellen meg minden ellen jó lesz. Például ami most is van rohadt nagy szélzaj, az ellen nagyon jó lesz. Nem tudom, mit kéne csinálni. Jó, azt nem. Egyébként ez itt a régi posta. Hát én most itt nem fogok leugratni. Ne haragudjatok meg. Itt felmenni ide, nem ugratok le. Itt lemegyek. Ide megállok inkább először. Magyarország csodaszép helyei. Tisza. Akkor így nyomunk egy olyat, hogy mi van a táskámban. Egy számzáros lakat, amivel általában mindig lezárom. Egy imbusz kulcs készlet, az, amit kapunk hozzá. Biztosítás. Egy kis elsősegély, hogyha valakinek valami baja van, miközben megyünk.
Itt lent van benne egy NGL kargós. Hát ilyen, nem tudom, micsoda. Egyébként erre vagytok felfogasztva miközben. Erre itt, miközben. Azért nem találom el. Erre. Oda ez megy vissza. Itt van benne zsebkendő, ami most jól fog jönni. Itt ez nem tudom micsoda. Mindjárt megnézem. Na megnéztem, ez is a biztosításom egy darabja. Ahogy az én nevemen van ugyebár. Egy picit átpakolom ide. Itt amúgy más nincs benne. Igen, ennyi. Ebben még talán van. Nem. Nincs. Nem, nincs. Szerintem. Nem, nincs. Egy ilyen van. Az elejére nekem Temuról rendeltük, még elég jó. Ugyebár a Kukilinnek az eredeti sisakja. Majd egyszer szeretnék egy rendes motoros sisakot. Ajaj, ennyi van benne. Kifújom az orrom. Vártok. Pillanatra mutatni fogom az arcom. Muszáj vagyok már. Nincsen most content. Bocsánat, jön a vágókép. Vagy mi ez? Na mindegy. Köszönöm a figyelmet. Ez a videó csak egy kis gyors menetel lett volna, de megpróbálom majd egy másik videóban megcsinálni azt, amit most szerettem volna. Na, köszönöm a figyelmet. Ne legyetek meleg szendvicsek, miközben kiléptek a videóból. Vagyis ne lépjetek ki, majd úgyis átvált a következő videóra. A cipőt vegyétek vissza, mert én megtartom. Na, sziasztok!